Sziasztok, Vitya vagyok, és üdvözöllek titeket ismét egy vlogban. Tudom, nagyon-nagyon régen volt vlog, és általában szoktátok szeretni a vlogokat, a videók közül ezt szoktátok legtöbben megnézni, nem értem, hogy egy gaming csatornán egyébként miért, de ezzel nincs baj. Most is igazából nincsen semmi fontos bejelenteni valóm. Annyi, hogy lesz most egy kis feladatotok, ugyanis a leírásban lesz egy szavazás, hogy melyik három játékot hoztam, mindjárt mondom melyiket. Választhatok a három közül, hogy a This War of Mine helyett mit szeretnétek látni a csatornán, ugyanis nem igazán láttam túl sok érdeklődést az utolsó két-három rész felé, már This War of Mine-ból, amíg az eddig öt rész volt fönn, és szerintem annyira nem igazán érdekelt, úgy csak pár embert, mert amíg a legtöbb videót azért legalább 60-an, de a legtöbb esetben már néha-néha 100-an is megnéztek, és az nagyon durva, ezt tényleg nagyon köszönöm. És nagyon örülök, hogy tényleg egyre többen mondjuk a csatornán, amit nektek köszönhető, meg mondjuk nekem, hogy csinálok videókat, de főleg nektek is, hogy gondolom szóltok kutyának, macskának, apának, anyának, mindennek, ami van a világom. Szóval még egyszer köszönöm, de nagyon láttam, aztán pont tegnap vagy tegnap előtt, nem tudom mikor nézegettem a videók nézettségét. Persze a live-okhoz képest a kanyarban is, hogy a tököm sikoltozik itt valaki gyilkolnak a lépcsőházba? Jó, csak nem. Szóval néztem a nézettségeket, és láttam, hogy a live-okhoz képest igazság szerint, ugye a videók azok a kanyarban nincsenek, mert a live-okat azért legalább 150-en, hanem, sőt, most már inkább azt mondom, hogy legalább 200-an megnézitek, ami nagyon jó. Majd végül ezt nekem a YouTube mutatja, hogy mennyien nézték összesen. Persze az is kettőnek számít, hogyha nézed, valamiért ellépsz és visszajössz, az igazából kettőnek számít, szóval kicsit csalóka, de nem biztos, hogy elér 200 ember, de a videók sem ugyanúgy biztos, hogy elérnek. Fogjuk 100 embert, ha 100-an megnézték, lehet, hogy valaki annyira tetszett, kétszer vagy háromszor is megnézte. Amit megint csak köszönök, hogy ennyire tetszik nektek, vagy hát örülök neki, hogy ennyire tetszik. Ha úgy van, és általában úgy van, úristen, ez is 70 éves poén. Szóval a lényeg, mert én elmentem túl messzire. Néztem, hogy a This War of Mine-nak nem igazán akar, nemhogy növekedni a nézettsége. Az elején sem volt olyan túlnézett, az első részt azt hiszem nagyon sokan nézték, de ebben sem vagyok biztos. Annyira messzire nem mentem vissza. Viszont a 3., 4., 5. részt már erőteljesen ment lefele a nézettsége, és ennek én sem örülök, nyilván ti sem örültök, hogy olyan legtöbb ember a csatornán nem örül annak, hogy olyan, hát nem is az, hogy legtöbb ember, hanem tényleg, aki nem szereti a This War of Mine-t, vagy már 1000 YouTube csatornán látta, az nyilván nem örül annak, hogy ezt hozom a csatornára, úgyhogy úgy döntöttem, hogy akkor annak a szériának most vége lesz, vagy nem mondom, hogy mindenkorra, ha szeretnétek egy-két videó alkalmával vissza tudom majd hozni, vagy esetleg live-on is tolhatjuk. Rajtatok áll, amit írtok a kommentek közé, az lesz, de lényeg a lényeg, lent lesz a leírásban ismét egy straw poll link, és a három játék, ami közül választhattok, ha már megnyitottátok a linket, akkor már tudjátok, de ha esetleg nem, akkor elmondom nektek, hogy az egyik a Don't Starve. Azért mutatok ide, mert lehet, hogy ide fogom tenni a logóját, vagy bannerét, vagy valamit, nem tudom. Akkor... mi volt a második? A Prison Architect, ezt is ti ajánlottátok. Az Escapist miatt, hát nem tudom, hogy mennyire lenne jó, hogy börtönös, két darab börtönös játék megy egyszerre, az Escapist és a Prison Architect, de mindegy, ti ajánlottátok, és én is láttam már, egész jó kis játék, meg hát a tipikusan az én stílusom. Továbbá a harmadik, az én személyes kedvencem, de nem akarlak titeket befolyásolni, az, hogy azt válasszátok. A Final Station. Így mutatom, mert én nem látjátok, hogy három tudok. Szóval így mutatom, a harmadik a Final Station, és nem mutatok benne, ne aggódjatok. Amit nem tudom, igazából pár videót láttam róla a neten. Szóvi barátom ajánlotta a Discord csatornában, vagy csatornán, hülye vagyok, de hát csatornát nevezzük csatornának, aminek a linkje egyébként ugyanúgy bent van a leírásban, úgyhogy ha van Discordod, de még nem vagy benne a csoportban, akkor az Irgumburgon vaslapát feljelentettek ezért simán. És tetszett, egy időre elfelejtettem, de aztán megnéztem megint a trailerét, és nagyon jó volt. Meg szerintem Jacksepticeye-nál láttam, igen, ott láttam. És nagyon tetszik a játék. Tényleg nem akarok ezek befolyásolni, hogy mit választatok. Ti döntitek el, ezért van ez a videó is, hogy döntsétek el, hogy mit szeretnétek látni ezen a csatornán. Szóval... igen. A döntés a tiétek, én mind a három játékkal nagyon szívesen játszom, bár a Don't Starve-ról tudom a legkevesebbet. Nem, arról egyáltalán nem is láttam videót, de ha azt választátok, akkor megnézem és... most hát ránézek, hogy mi a szatyorma. Sőt, nem is, hanem first look lesz. Majd én elsőre ránézek így, hogy ez a játék. És vicces lesz.
Igazából más bejelenteni valóm nem igazán van. Meg vagyunk lenne ezzel a kettővel, amit én akartam mondani. Egyelőre minden marad úgy, ahogy van a csatornán. Nem tudom, hogy a Journey-vel hogy állunk, de... hogy milyen messze vagyunk a végétől, de valószínűleg még... messze még a vége, még van egy perc. Ja, igazából mindent elmondtam, amit szerettem volna, ha... de most át kell gondolom, hogy valamit nem fejtettem el. Nézzük... nem, igazából semmi fontos dolog nincs, amit... úgy ténylegesen el akarok mondani, és még nem titok. Van titkom? Igen? Nincs, nem, nincsen titkom. Lehet, hogy van, én nem tudom. Szóval lényeg a lényeg, mert egy kis rövid videóval jöttem, mert... nem tudom, az utóbbi két hetem, másfél hetem az... maga volt a káosz. De próbálom összeszedni magam, és próbálom elkapni a tempót ugyanúgy. De... holnaptól mondjuk, vagy holnap utántól. Szépen lassan fogom visszaszerezni azt a fonalat, amit elvesztettem. A videók ugyanúgy jönni fognak, csak lehet, hogy az egyik részben vagy elalszom, vagy kiesik a szemem a helyéről, vagy nem tudom, de... utóbbi időkben... tényleg nem azt mondom, hogy ultimate mocsok nagy baj van, csak nagyon nagy a rohanás, és nem nagyon jut időm aludni. De akkor egyelőre köszönöm nektek a figyelmet, remélem tetszett ez a videó, ha igen, akkor mindenképp hagyjatok egy lájkot, valamint egy kommentet a videó alatt. Szavazzatok lent a leírásban, a Straw Poll linken, és hogy mindig, a következőben találkozunk. Sziasztok!